Valahová eljutni csak lépések egymás utániságával lehet. Bizony sok lépést megtettem, lám erre a térre is elértem valahogyan. Volt, hogy arra is vittek a lábaim, merre nem akartam, és bizonyára lesz is ilyen. Azt azonban biztosan állítom, hogy unokám egyetlen kacaja is képes új erőt tölteni megfáradt lépteim lendületét. Hogy most merre tovább? Csak előre, és visszafordulni úgysem tudok. És előbb-utóbb biztosan megérkezem.